Jó hangulat jellemezte a Dombóvári Vállalkozói Egyesület idei báját is. Mintegy 500 vállalkozó vett részt párjával, társával az igazán kellemes szórakozás nyújtó esten. Tavaly évben kezdtük ezt a bári szervezést, ugye az egyesületünk sem túl régi, az is csak egy néhány éve létező egyesület, de hál' Istennek nagyon jól szerveződik benne a közösség, egyre több tagunk van, egyre több rendezvényünk van, és szerintem a mai rendezvénynek a létszáma színvonala is mutatja azt, hogy nagyon szépen alakul Dombóváron ez a vállalkozói közösség. A gazdasági szereplők és a városvezetés között sikeres az együttműködés. Pintér Szilárd polgármester örül annak, hogy a vállalkozói egyesület hagyományt tudott teremteni, és immár másodszor is megrendezhetik a vállalkozói bált Dombóváron. A vállalkozói egyesület létrejötte, azt gondolom, hogy nagy lépését Dombóvár életében, hiszen teremtettünk egy olyan fórumot, ahol tud folyamatosan az egyesület és az önkormányzat egyeztetni. Számomra nagyon fontos volt, hogy ismerjem a vállalkozóknak az igényeit, problémáit, és tudjunk rá gyorsan válaszolni, és ami ennél még sokkal fontosabb, hogy Dombóváron mindig igyekszünk helyi vállalkozóknak munkát biztosítani. Az es során az igazi hangulatot a helyi zenekar mellett Maksa Zoltán humorista és később Szabó Ádám harmonika művész szolgáltatta.